Cégünk az Izotóp Intézet Kft. 1993-ban vált ki az MTA Izotóp Kutató Intézetéből. Fő tulajdonosa a Magyar Tudományos Akadémia mintegy 70%, továbbá a vállalat felső vezetői mintegy 30% tulajdoni arányt képviselve. Elsődleges küldetésünknek tekintjük a nukleáris energia békés célú felhasználásai közül a radioizotópok egészségügyben, iparban, mezőgazdaságban és a tudományban történő felhasználását, annak elősegítését. Arra törekszünk, hogy sok évtizedes szakmai tapasztalatunk felhasználásával magas színvonalú, kiemelkedő minőségű termékekkel és szolgáltatásokkal legyünk jelen mind a belföldi, mind a külföldi piacon. Rendelkezünk ISO 9001 minőségbiztosítási rendszerrel mindegyik üzletágunkra és az összes munkafeladatra értendően, továbbá rendelkezünk ISO 13485 minőségbiztosítási rendszerrel az in vitro diagnosztikára vonatkozóan. Négy üzletágunk van, ezek: radiogyógyszerek, immunoassay, sugártechnika, szintézis. Radiogyógyszereket gyártunk a helyes gyógyszergyártás szabályai, azaz a GMP szerint. A készítmények gyógyszer formája lehet radioaktív oldat, injekció, kapszula és helyszíni jelzésre alkalmas porampulla. Diagnosztikai készítményeinkkel a kórházi izotóp laborokban az agy, a szív, a máj, a hepatobiláris rendszer, a pajzsmirigy, a vese és a csontrendszer funkcionális képalkotása valósítható meg. In vivo terápiás készítményeket is gyártunk. A jód 131 kapszula új formulázása által a pajzsmirigy túlműködés és a pajzsmirigy rák személyre szabott kezelése válik elérhetővé egyetlen, megfelelő radioaktivitású kapszula lenyelésével. A sebészet és a radioaktív terápia kombinációja rendkívül hatásos kezelési stratégiát tesz lehetővé. A multibon injekciót szamárium 153 vagy itrium 90 izotóppal jelzett készítményt betegség következtében fellépő csontfájdalom csökkentésére, megszüntetésére fejlesztettük ki. Az ezen izotópokból származó béta részecskék a szövetekben néhány milliméteren belül nyelődnek el, így a sugárdózist csak a kezelendő objektumokra adják le. Ilyen módon a vérképre gyakorolt mellékhatásuk igen csekély mértékű és reverzibilis. A terápiás hatás időtartama 2-12 hónap lehet. Az úgynevezett hideg kitek technécium jelzéssel tökéletesen megfelelnek mindenféle szigorú klinikai előírásnak. A fitonkit lehetővé teszi a májszintigráfiát, illetve a belső vérzés könnyebb felfedezését. Tehita termékünk a májsejtek funkcionalitásának monitorozását teszi lehetővé. Hazánkban 40 nukleáris medicinalabor működik, ugyanakkor folyamatosan emelkedik radiogyógyszertermékeink felhasználása a világ számos országában. Solex szabadalmaztatott technológiánk egy gyors, pontos, de mégis egyszerű és rendkívül költséghatékony DNS izolálást tesz lehetővé. Ez kinyerhető szövetből, sejtből, vérből, baktériumból, gombából vagy növényből mintegy 4 percen belül, ami jelenleg egyedülálló a világon. Izotóp intézetünk előállít radioaktív jelzett nukleotidokat, illetve radioaktív jelzett aminosavakat. Amellett, hogy lefedjük a hazai igényeket, molekuláris biológia termékeink 95%-a exportálásra kerül. Alapanyagaink, illetve aktív anyagaink a gyógyszertermékekhez kivétel nélkül szigorú és független minőség ellenőrzésen mennek keresztül. Késztermékeink csak akkor kerülhetnek felhasználásra, ha megfelelnek az összes előírásnak, és a minőség ellenőrök felszabadítják azokat. Heliprobe termékünket a svéd Kibion céggel közösen fejlesztettük, és Helicobacter pylori baktérium fertőzés kimutatására alkalmas. Az eljárás non-invazív, fájdalommentes és mindössze 10 percet vesz igénybe. Ehhez az analízishez a Heliprobe légzési kártyát és a Helizo széntablettát cégünk a világ számos országába exportálja. Radionuklidjaink, úgy mint itrium, jód, szamárium, holmium vagy éppen lutécium, többnyire alapanyagként gyártottak a radiogyógyszeripar számára. Itt éppen egy radionukliddal jelzett nátrium fitát injekciót kap a páciens gyógyterápia céljából. Cél a betegség ellenére a fájdalommentes, jó komfortérzet biztosítása.
Az ImmunoAssay üzletág termékei intézetünk legsikeresebb termékei közé tartoznak, és fő felhasználási területüknek megfelelően különböző kategóriák szerint csoportosíthatóak. Az endokrinológiai ImmunoAssay csoportja magába foglalja a tiroid és szteroid diagnosztikumokat, a humán agyalapi hipofízis hormonokat és néhány egyéb protein és peptid hormont. Tumormarkereink mind radioizotópos, mind enzimjelzett ELISA változatban rendelkezésre állnak. A kutatási immunoeszék közül kiemelkedő a prostanoid RIA készletek széles választéka, amely nemzetközileg is egyedülálló. Radioimmunoeszély kutatási termékpalettánk tartalmaz patkányhormonokat, mint például inzulin, kortikoszteron, FSH, GH, LH, PRL és TSH. Az immunoeszély rendszerek egyik legnagyobb szakértelmet igénylő komponense a radioaktív jód 125 jelzett tracer. A különböző kémiai tulajdonságokkal rendelkező anyagok kis molekulatömegű tiorid hormonok, szteroidok, fehérje hormonok és antitestek jelzését teljesen elkülönített laborokban és munkaállomásokon végezzük. Jelentős kapacitásunk áll rendelkezésre az egyedi, speciális igényeket kielégítő jelzések végrehajtására is. Az immunoeszély készleteinkben kétféle szeparációs ágenst használunk. Az egyik az avidinnel bevont mágneses immunoszorbens, a másik a streptavidinnel bevont polisztirolcső vagy plét. A saját fejlesztésű technológiával előállított szilárd fázis az úgynevezett bevont cső az aktuális nemzetközi elvárásoknak teljes mértékben megfelelő készletek kidolgozását teszi lehetővé. A minőségvizsgálatok nem csak a késztermékekre, hanem a közti termékekre, komponensekre is kiterjednek. Az ImmunoAssay üzletág nagy hangsúlyt helyez a kutatásfejlesztésre. A sugártechnika üzletág termékei között megtalálhatóak a radioaktív gyógyszergyártás során használatos eszközök, az úgynevezett tisztatéri berendezések, amelyek a gyógyszergyártás követelményeit hivatottak biztosítani. A roncsolásmentes anyagvizsgálat iránti igény folyamatosan növekszik. Az egyik legelterjedtebb módszer a radiográfia, melynek meghatározó eleme az iridium 192-es izotóp. A sugártechnika üzletág készítette el azt a saját gyártóvonalat is, amelyen az iridium 192 izotópból, illetve kisebb volumenben kobalt 60 izotópból készít zárt sugárforrást. Itt látható, hogy munkatársunk a megrendelésnek megfelelő aktivitású és geometriájú sugárforráshoz az iridium lapkákat összeválogatja. A megfelelően összeállított sugárforrást hermetikusan kell leheggeszteni. A sugárforrásban levő izotóp nem szabadulhat ki a forrás rozsdamentes tokjából. A hegesztés minőségét ellenőrizzük. A Nemzetközi Atomenergia Ügynökséggel együttműködve ipari nagybesugárzókat is gyártunk. Az Izotóp Intézet ilyen ipari nagybesugárzókat telepített többek között Törökországba, Romániába, Jordániába, Egyiptomba, Vietnámba és Gánába. Ezen besugárzók üzemeléséhez szükséges sugárforrások gyártása az úgynevezett kobalt csarnok forró fülkéiben történik. A fülkékben egyszerre mintegy 100 000 küri aktivitás dolgozható fel. Munkatársainkat ebben a munkában a korszerű másoló manipulátorok segítik. Speciális sugárforrás szállító konténereinkben mind a laboratóriumi és egészségügyi felhasználású, néhány kilokűri aktivitású, mind az ipari volumenű 100 000 küri nagyságrendű szállítmányokat biztonságosan tudjuk felhasználóinkhoz eljuttatni. Az összeállított és hermetikusan leheggesztett sugárforrásokat tartalmazó kosarat a vizes aknában helyezzük át a speciális szállító konténerekbe. A leszállított sugárforrást 5 méteres vízoszlop védelme alatt szereljük be a berendezésbe. A beszerelt nagy aktivitás Cserenkov sugárzása jól látható a sugárforrás tartó kereten. Sugárzásmérő Miniray nevű műszerünket mind saját mérési céljainkra, mind forgalmazásra fejlesztette ki elektronikai részlegünk. A szintézis üzletág főleg szén 14 és trícium izotóppal jelzett vegyületek előállításával foglalkozik. Fő feladatuk titkossági szerződések keretén belül custom szintézisek kidolgozása, majd a jelzett vegyületek előállítása az igények szerint.
Egy-egy új anyag előállítása sokszor akár több hónapot is igénybe vesz. A szintézisek megtervezése és kísérletek sora vezet a célig. Ez a munka nagy szakmai tudást és tapasztalatot igényel, mellyel szakembergárdánk rendelkezik. A jelzett vegyületeket leggyakrabban a növényvédőszerek, illetve gyógyszerek kutatása és engedélyeztetése során alkalmazzák. Növényvédőszer maradékok kimutatása a környezetünkben, illetve élelmiszereinkben napjaink legfőbb kutatási feladatai közé tartozik. A több évtized alatt előállított és értékesített termékeinket katalógusba gyűjtöttük. Ma a világ minden táján jelen vagyunk termékeinkkel. Üzleti partnerünk többek között a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség is, és természetesen több nagy gyógyszergyár, illetve egyetemek, kutatóintézetek. Több olyan köztes terméket, intermediért is előállítunk, amelyek önmagukban is piacképesek. Ezeket más radiokémikusok használják fel további szintézisek céljára. A nagy radioaktivitások kezeléséhez speciális célberendezések szükségesek. Termékeinket korszerű analitikai módszerekkel minősítjük. Az évek során kialakult tapasztalat az új kihívások felvállalására, például stabil izotópos jelzések kivitelezésére is képessé tesz bennünket. Vállalatunk, az Izotóp Intézet Kft. Forgalmazza több nagy nemzetközi cég termékét. Továbbá elvégezzük különböző sugárterápiás berendezés karbantartását, szervizelését, illetve a sugárforrás cseréjét. Egyedi importigényekre és különleges szállítási feladatokra is vállalkozunk. A K+F projektek szervezése koordinált központi ellenőrzéssel, azok folyamatos figyelésével és az eredmények rendszeres ellenőrzésével történik. Vevőink, munkatársaink és környezetünk védelme érdekében különleges figyelmet fordítunk a veszélyes anyagok kezelésére. Intézetünk célja biztonságos, magas színvonalat képviselő termékeinkkel, szolgáltatásainkkal, megfelelő árakkal és korrekt piaci magatartással megnyerni és gyarapítani belföldi és külföldi vevőink bizalmát.